Üdvillő módon mindenkinek! Kilátogattunk az Intersolarra, szétnézünk egy kicsit, hogy mik az új technológiák, és természetesen mindent is megnézünk, amit csak érünk. Nagyon nagy a tömeg, de átverekedjük magunkat rajta. That needs to be done as we go into the European market. De komoly. Megdöbbentő, hogy egyébként már fehér színben is előállítható, ugyebár nem fog annyira melegedni. 300 watt-perces egyébként. Nagyon érdekes megoldás egyébként, hogy alapvetően a napelem profilba be lehet illeszteni, aztán gyakorlatilag egy önálló napelemet alkot, és közben kerítés is. Ugyan Magyarországon még egyenlőre tiltott ez a dolog, de attól függetlenül a technológia terjed, és ugye átlátszó napelemek is vannak, korlátnak tökéletesen használható, bár alapvetően én el tudnám képzelni így átlátszóság nélkül is. Itt van egy másik szögből egyébként. Természetesen ez is 2 oldalas verzió, tehát mind a 2 oldal dolgozik. 10 kW-os 3-fázisú inverter, természetesen pont úgy néz ki, mint egy deje. Alapvetően valami nagyon hasonló is. 100%-os aszimetria, lehet hozzákötni nagy feszültségű akkumulátort, és generátorról is tölthető. Ez egy hajlékony napelem egyébként, ami 560 wattosnak vallja magát, és alapvetően nagyon-nagyon könnyű. Természetesen a mérete nagy, de például házfalára simán el tudnám képzelni, és termelne az is. Osztott cellás, hajlékony, 460 wattos Tier 1-es. Milyen ötletes megoldás egyébként. Alapvetően termel a fal, és közben még hűvöset is biztosít a háznak, ugyanis árnyékol is. Az idő természetesen nagyon jó, egyesek még ki is ültek egy kicsit napozni, csak a nap nem süt hozzá, de legalább nincs az a vakmeleg. Természetesen napelemes sötétítő is elérhető, ha valaki azt mondja, hogy már pedig ennek is semmilyen területe nincs, ahol elhelyezem napelemet. Liebe Besucherinnen und Besucher von Smarter Euro 2025. Wir bitten Sie, die Ladestationen. Természetesen a dolog nem arról szól, hogy egy autó megyen körbe-körbe, hanem arról, ha elnézünk jobbra. Mennyivel hatékonyabb az a másik napelem ehhez képest. És egyformán ki van takarva egyébként bizonyos része neki. De látható a különbség a kettő között.
Sonnerstorm Fabrik 490 wattos, 24,7%-os hatásfokkal, és egyébként ugye a mérete, ami megdöbbentő, hogy 1800x1134 mindösszesen, 35 mm-es kerettel. Akkora hely egyébként, hogy alapvetően rendesen eltéved el. Gáborikat elvesztettem valahol, vagy másfél órával ezelőtt. Természetesen ugye más az érdeklődési körünk, ők mást keresnek, én pedig le csak nézelődöm, de alapvetően brutál nagy a hely, tehát elég kitalálni, hogy éppen hol jársz. Mit felmenni takarítani? Felküldöd a robotot. Természetesen napelemről napelemre át kell tenni, szóval ez nem teljesen megoldás. Bár helyettünk dolgozik, az egyszer tény. Solar Clino F1. Menő holmi. I'm going to show you. You'll see us everywhere in the UK. It's now locked, but normally you press the door. Press the door here. So on the front, and then you take the full front. Oh, okay. And then yes, I do. Yeah. Yes, I do. Felirat tanulsága szerint egy 70 kW-os motorral van szerelve, és alapvetően 37,3 kWh kapacitása van, körülbelül 265 km megtehető hatótávval. Tehát ez felér egy ilyen kis középkategóriás autóval, amivel elég messzire is lehet menni, még gyors töltés is van rajta. Und das Fahrzeug ist ein Prototyp. Ist das Block hier? Autótöltés minden mennyiségben. Vannak egész nagyon pofás kis töltők is egyébként. Milyen menő kis töltők. DC Wallbox 50 kW-os kis aprócska kis töltő, ahogy látom CCS csatlakozóval, és természetesen van rajta egy Type 2-es is, természetesen érdekes. Elérkeztünk a Victron töltésvezérlők világába. Van itt egészen pici, amit el tudok takarni, van, amit már nem, van, amit még annyira se, és van, ami már akkora hatalmas nagy, hogy hát egy inverternek a mérete konkrétan, és ez még csak egy töltésvezérlő alapvetően. Egy szép háromfázisú rendszert láthatunk itt a falra összeállítva, természetesen nincsen bekábelezve, de alapvetően olyan, mintha be lenne, és mindenféle kiegészítőket is hozzá. Itt van például egy kis multi-eres 6000 voltamperes 450/100-as. Hát ez már ismerős lehet az én falamról is, csak nekem még nem voltak hozzá kiegészítőim. Remélem, hogy egyszer majd egy ilyen szép nagy példányt is kipróbálhatok. Természetesen odáig még fejlődni kell kicsit, de
Itt igazából, hát ez a méret mindent visz. Ez már ilyen 2 emberes mutatvány, egyébként felakasztani is, hanem 3. Nézzétek csak, mit találtam. Egy Victron inverter. Gondolom valami prototípus lehetett. Alapvetően egy 300 volt-amperes, megpróbálok ide közelebb jönni hozzá. 24 volt DC, 220 volt AC, 50 Hz. És ez a 218. darab konkrétan. Egy szem kapcsoló van rajta, egy szem kimenet. Nagyon érdekes látvány. És beleláthatunk a korabeli technológiának a szintjébe. Döbbenetes, hogy mennyit fejlődött a technika. Hát mondhatni, néhány 10 év alatt. László szokta mondogatni mindig, hogy miért nem tudnak valami tablet jellegű dolgot tenni az inverterre, és tudnak tenni, kérlek szépen. Minden is létezik már természetesen, könnyen áttekinthető, hogy éppen mi történik ugye a ledek mozgásából. A kérdéskör az, hogy megbírod fizetni, vagy nem. Szépen nőnek a méretek. És azért egy pár stringgel el vagyunk látva, mondjuk az is igaz, hogy a 250 és a 350 kW-os modellek, amik ennyi stringgel rendelkeznek, hát valami nagyipari kivitel alapvetően. Nagyon örvendetes, hogy nyitnak egyébként a törpefeszültség irányába is egy kicsit. Kicsit ilyen dejekinézetű dolgok ezek mind, de hát ha valaki egyszer egy dizájnt eltalál, onnantól kezdve mindenki azt kopizza. Konkrétan 160 és 950 volt között lehet a napelem oldal, maximum 40 ampere mehet be, természetesen a zárlati áram 50 ampere, 40 és 60 volt között működik, az akut is tudja tölteni, meríteni 360 amperrel, 3 fázisú természetesen, és 20 000 wattos, 22 000 voltamperes konkrétan. Egyre több mikroinverter is megtalálható itt gyakorlatilag, ami egyébként nagyon sok háztartásnak elegendő lenne, főleg akik nagyon keveset fogyasztanak, ráadásul áramváltó is köthető rájuk, akár 3 fázisú változatban is, azaz nem táplálnak be, de nagy valószínűséggel visszarúgni azért visszarúgnak, és hát ugye a mi szabályozásunk miatt lehetetlen ezeket kedves hazánkban használni. Pedig rengeteg potenciál lenne benne, akuval és aku nélkül is. Van nagyobb méretben is. 1800 amperes lett. Maradhat? Íme egy általam is sokat tesztelt LFP akku, természetesen csak hasonló, nyilván nem ez a márka, de alapvetően itt nagyon szépen belelátunk, hogy 2 cellánként van párhuzamosan kötve, és egy 4-esével van sorba kötve, oldalán találjuk meg a BMS-t, és itt van egy másik, ami egyébként kisebb cellákból van, de már 100 amperes cellákból, és ez itt mellett egy csomó hézag is található. Nagyon sok esetben, amit hozzám is elküldenek, hasonló belső elrendezésű, csak ugye hát szét kellene verni ahhoz, hogy belelássunk, már pedig lesz szétverni, meg nem éri meg egy ilyen akut, tehát alapvetően tönkre tennénk teljesen, arról nem is beszélve, hogy akár a cellába is belevághatunk, hogyha úgy nyitjuk fel, hogy nem figyelünk oda. Egyszerűen fogalmazva, The Power Hub. Hát ez valóban az. És egyébként a modulok sorba vannak kötve, tehát itt egy nagy feszültségű szekrényről beszélünk, ahol ugye nagyon nagy feszültség, de nagyon kicsi árampáros mászkál. Természetesen ugye tartalmazza a szekrény magát az invertert is. Egy SunSync inverterrel van per pillanat ez itt demonstrálva. És természetesen szélerőmű osztály, nem maradhat ki semmi pénzért sem. És egy szélerőmű formájú napelem, ami forog,
Nem tudom, hogy a saját tengelye körül is megforog. Lehet, hogy megforog egyébként. Tehát, hogy lapátként is funkcionál. Nagyon érdekes egy valami. Na, én összejártam Toronyát, Boronyát. Előbb hívott Gábor, hogy merre vagyok. Ők a kijáratnál vannak. Hát mondanom sem kell, hogy mindenfele nem jártam sajnos. Illetve, hogy nagyon sok helyen, de annyi minden termék van, hogy nem hiszitek el. Alapvetően, hogyha valaki nem szereti a napelemeket, az ne jöjjön ilyen helyre, mert meg fog tőle csömölni szó szerint. Most megpróbálok kitalálni, és egy valamilyen hiperlepszet is felveszek, hogy lássátok, hogy milyen nagyszerű dolog innen kitalálni egyáltalán. Aha. Na, siker. El se vesztem, látod. Na hát, itt van ennek a videónak a vége, és ez a videó nem jöhetett volna létre az iGreen Kft. Nélkül. Köszönöm szépen Király Gábornak, és Varga Bencének is köszönöm szépen, hogy részt vehettem ezen a hatalmas élményen. Mi is köszönjük, úgyhogy eljöttél. majd ügyesen megvágom, de hát akkorára, hogy mire már ezt nézitek, akkorára már meg van vágva, úgyhogy ezt hiába is mondom. A következő videóig is, na csá!